Az elmúlt 10 hónapban héttel megfogyatkozott a megyebeli futballcsapatok száma, 4 együttes visszalépett, 3 klubot pedig a versenybizottság zárt ki létszámhiányos kiállás miatt. Az első osztály, illetve a 3 csoportos másodosztály 64 csapatát nem érintette ez a probléma, sőt utánpótlás vonalon még nőtt is a létszám. U14-ben 8, U16-ban pedig 7 csapattal több indult a korábbihoz képest. Fejlődött az infrastruktúrális háttér is a pályázatoknak és a TAU-nak köszönhetően egyre több sporttelepen épülnek új pályák. 21 egyesületünk több mint 160 millió forintban nyert pályázatot, és ennek köszönhetően 21 helyen szépülnek meg a telephelyek, illetve egészen pontosan a sportkomplexumok, mind az öltözők, mind a korlátok, mind a játékos kijáró, mind a kispadok, lelátók épülhetnek, tehát ez mindenféleképpen örömteli hír, hogy 21 településen ez csinosodáshoz vezethet, illetve hát a infrastruktúrális fejlesztéshez még hozzátartozik, hogy a tavalyi esztendőben is azért a TAU pályázatban nagyon sok pénz jutott a megyére, és idén is nagyon sokan pályáztak, és úgy néz ki, az idei megyei keretünk is meg fogja haladni az 1 milliárd forintot, amit jóvá lehet hagyni, és ebből az összegből is azért rengeteg pálya épülhet és szépülhet. A következő szezonra július 2-án 12 óráig nevezhetnek a klubok, mégpedig a korábban megszokottul eltérő módon. Most először elektronikusan az integrált futball alkalmazáson keresztül, röviden az IFA rendszeren keresztül kell beadni a nevezéseket. Azon a rendszeren keresztül, ami már másfél éve bevezetésre került, és amelyen keresztül már versenyengedélyeket kértek, illetve az igazolásokat, átigazolásokat, mérkőzésmódosításokat, jegyzőkönyvfelvételeket is ott végzik a csapatok, csapatvezetők. Most azon keresztül kell majd nevezni. Ennek a menete még pontosan lépésről lépésre nem ismert, ahogy ismert lesz, természetesen tájékoztatjuk a csapatokat, de már előre kiküldtünk egy tájékoztatást, hogy ne ijedjenek meg. Most már nem dokumentum és papírformába kell az igazgatóságra behozni a nevezési dokumentációkat, hanem ezt erre a rendszerre kell feltölteni. Bízunk benne, hogy az elmúlt évekhez hasonlóan ilyen 120-125 környékén lesz majd a felnőtt csapataink száma. Az utánpótlásban pedig továbbra is bizakodunk abban, hogy az U14 és az U16-os korosztály az tovább fog növekedni, viszont szeretnénk felhívni az egyesületek figyelmét, hogy csak azokat a korosztályokat vállalják be, amit be tudnak vállalni, jól gondolják át, mert az jó lenne, hogyha most kivételesen ahány csapat elkezdeni annyi is fejezni be a következő szezont. Az átigazolási szezon július 1-től augusztus 31-ig tart. Az első hónapban szabad a piac, augusztusban azonban már csak korábbi csapat a hozzájárulásával válthat klubot az érintett futballista.